Mi jut eszedbe arról, hogyha kimondom ezt a két szót? Második világháború és japánok. Esetleg Hirohito japán császárra? Vagy a híres kamikaze pilóták? Nos, nem ezekről lesz ma szó. Ugyebár az mind tudjuk, hogy a második világháborúban a japánoknak nem voltak a legerősebb tankjaik. De természetesen volt pár kivétel, és a mai videóban ezeket a kivételeket szeretném ma bemutatni. Ha érdekel ezeket a téma, akkor tartsatok velem. A Type 5 NATO. Ezt a páncélvadászt 1945 végén kezdték gyártani. Ennek a fegyverzete egy 75 mm-es Type 5-ös ágyú volt, amit a közepes tankok ellen terveztek. Ennek a páncélvadásznak a páncélzata viszonylag vékonyka volt, és mivel 1945 végén kezdték gyártani ezt a tankot, ebből is egy pár darabot gyártottak, emiatt be se tudták vetetni ezt a tankot. Pedig, ha be tudták volna vetetni, azért egyéb előnyöket el tudott volna érni. Type 3 Chinook. Ezt a közepes tankot 1944-ben kezdték gyártani. Fegyverzete egy 75 mm-es Type 3-as ágyú volt, amely már ideális volt az amerikai harckocsik ellen. A páncélzata 25-50 mm-es volt, ami már lehetővé tette a közepes védelmet. De mivel ezt a tankot 1944-ben kezdték gyártani, sajnos nem tudtak sokat bevetni belőle. Type 4 Cheeto. Ennek a gyártása 1944 és 45 közt zajlott. A fegyverzete szintén egy 75 mm-es Type 4-es ágyú volt, és a páncélzaté szintén 25-50 mm-es volt. Cheeto jó tulajdonságai közé tartozik még erős motorja. A Cheeto korlátozott számban készült, ezáltal nem tudták sok helyen bevetni. Type 1 Honey. Ezt a páncélvadászt 1944-ben kezdték gyártani. Fegyverzete egy 75 mm-es Type 1-es ágyú volt. A páncélzata most kisebb volt, mert 25-30 mm közt volt a páncélzata. Honeyt elsősorban a csendes óceáni frontokra használták, de gyártása szintén korlátozott volt. Ezek a tankokon már látszik, hogy a japánok már észbe kaptak, és próbáltak menteni a menthetőt, csak sajnos nem igazán sikerült. De akkor hogy nem vettek a japánok németektől tankot? Nos, akartak ők venni tankokat, például mondjuk a híres Tigris 1-est vagy Panzer 3-ast akarták megvenni, legalábbis venni belőle, csak mivel a japánok a világ másik végén voltak, és ráadásul második világháború volt, emiatt erre elég nehéz lett volna az esély. Na, ennyi is lett volna az a videó. Remélem, hogy tetszett nektek. Ha igen, akkor jelezzétek egy lájkkal, és kérlek iratkozzatok fel. Majd találkozunk, sziasztok!